Sziasztok, üdvözöllek benneteket! A mai videóban egy hajgumi elkészítését fogom bemutatni. A hozzá szükséges alapanyagokat látjátok most. Pamutvászon, én 10x65 cm-es anyaggal dolgozok most. Gumi, 20 cm. Olló, cérna, gombostű, csipeszek. Biztosítótű a gumi behúzásához, vagy ilyen behúzó eszköz. Én pamutvásznat választottam ehhez a hajgumihoz, mivel ezzel a legkönnyebb dolgozni, nem nyúlik, és viszonylag jól tapad, nem csúszkál egymáson az anyag az illesztésnél. Ha gyakorlottabb varrók vagytok, akkor esetleg jól mutatnak ezek a hajgumik szaténanyagból vagy bársonyból is, esetleg valamilyen rugalmas anyagból, de ott mindenképpen számítani kell, hogy az anyag egy kicsikét nyúlik, vagy csúszkál egymáson. Első lépésként az anyagot összehajtom, szín-színre fektetve, és 1 cm-es varrás szélességgel összevarrom. Ahogy előttünk fekszik ez az összevarrott anyagdarab, a felső anyagrészt 3 rét összehajtom, és az alsó anyagrészbe belecsomagolom. Ezzel tulajdonképpen egyfajta alagutat hozok létre, hogy könnyebb legyen a varrógép alatt kezelni, gombostűvel vagy csipesszel össze lehet fogni. Az anyag tetejétől körülbelül 5 cm-re kezdem el varni, oda-vissza öltéssel, és talpszéles varrásöltéssel varrom végig úgy, hogy amikor az anyag végéhez érek, akkor folyamatosan húzom ki magam felé a alagút belsejében lévő úgymond betömött anyagot, ezáltal szépen körbe fogok érni a hajgumin, és egy körülbelül 5 cm-s nyílást hagyva oda-vissza öltéssel befejezem a varrást. Miközben ezt a folyamatot végzem, végig figyelek arra, hogy a belül lévő anyag véletlenül se kerüljön a varrótű alá, különben nem tudom átcsúsztatni a belső anyagot a külső anyagon. Ez így elmondva bonyolultnak tűnik, ahogy a varrógép alatt csúsztatjátok az anyagot, és húzzátok kifele, meglátjátok, hogy sokkal könnyebben megy. Nagyon sokan ennél a lépésnél kifordítják az anyagot és behúzzák a gumit, én fordítva csinálom. Először behúzom a gumit és utána fordítom ki, ennek két előnye van. Az egyik az, hogy így fele akkora anyagmennyiségen kell átfűzni a gumit. A másik előnye pedig az, hogy ezzel együtt, tehát a gumival együtt fogom tudni kifordítani a hajgumit, így tulajdonképpen már a kifordítás után azonnal kézre áll és kész formáját mutatja a hajgumi. A gumiszalagot össze is varhatjátok, vagy köthettek rá görcsöt. És jöjjön akkor a kifordítás, a meghagyott kis 5 cm-s nyíláson egyszerűen áthúzzuk a szín oldalát a hajguminak. És ahogy láthatjátok is, már is a kezünkben úgy áll, mintha kész termék lenne, meg kell keresni azt az 5 cm-s nyílást, és egy 1 mm-es varrás szélességgel óvatosan levarni. Ezt én úgy szoktam, hogy meghúzom az anyagot a nyílás két végénél. A pamutvászon esetében így nagyon szépen a belső varrás szélesség, az a talpszéles rész, az szinte a helyére ugrik, és gombostűvel vagy csipesszel rögzítem. Ha rutinosabb varró vagy, akkor előfordul, hogy erre a rögzítésre már nem is lesz szükség, és így a varrógép talp alá helyezve, mint említettem, egy 1 mm-es varrás szélességgel oda-vissza öltéssel az elején, a végén levarrom. Természetesen ezt az utolsó lépést lehet kézzel is befejezni, ez esetben az öltések teljesen láthatatlanok maradnak. Ennyi volt már ez a videó, remélem tetszett nektek és hasznosnak találtátok. Ha igen, akkor ne felejtsetek el nyomni egy like gombot, esetleg ha van kedvetek, akkor iratkozzatok fel a csatornámra hasonló tartalmakért. Várlak benneteket a következő alkalommal is. Sziasztok!